az egész uszoda, és minden várakozásunkon felüli ember mozdult meg. Nagyon várom, nagyon izgulok. Most pedig szeretném átadni a terepet a úszásnak, és ezennel ünnepélyesen elindítom az első magyarországi címatot. So the secret of waking up from the drama. A felépülésért úsztam, a felépülésért, ami tulajdonképpen nem más, mint egy olyan folyamat, amire az ember, hogyha ráteszi az életét, akkor nem tudja már többet ezt letenni, nem tud lelépni a felépülés útjáról, de szükség van felépülési közösségekre, a felépülési közösségnek pedig felépülési központra. Én azért úsztam, hogy minél hamarabb létrejöhessen a Kék-Pont Alapítványnak a felépülési központja, ami igazából nem más, mint egy ilyen ráncfelvarrása a konzultációs központnak. Ez a ráncfelvarrás, ez pénzbe került, ezért a pénzért úsztam. The endless cycles is the realization that the only time that there is the present. And when you become awake to that, boredom is at an end, and you are delivered from the cycles. 10 hozt úsztam, ez 333 méter. Most ennyivel biztonsági játékos voltam, azért lihegtem rendesen végül is. Milyen ügyért úsztatok? Ez a Ferencvárosi Közösségi Alapítványnak azok a költségei, amire viszonylag nehezebb támogatókat szereznie, tehát az alapvető fenntartása, működése az, amit én is tudom, hogy mennyire fontos az ilyen egy szervezetnél. Not in the sense that they disappear, that you no longer go through them. You do go through them, but you know, you realize. A Demeter-ház felújítására gyűjtöttünk. Volt, akinek nem volt vállalása, hogy mennyit úszik. Én egy nagyon kedves kollégámmal, aki nagyon jó barátom, és 18 éve, és azóta is együtt dolgozunk. Mi azt vállaltuk, hogy 200 métert vegyesben úszunk. A hangulatot tudnám kiemelni, hogy mennyire nagyon jó volt, és szerintem aki kevésbé jó úszó, az is itt megtáltasodott és szárnyalt a medencében. That they're not going anywhere. Ez egy óriási élmény volt mindenkinek, nem csak hasznos, és nem csak azért, mert sok pénzt gyűjtöttünk vele, hanem olyan közösségformáló, összefogó ereje van egy ilyen rendezvénynek, csodálatos. Mire és mennyi pénzt sikerült összegyűjteni? Hát most dicsekszem egy kicsit, mi vagyunk a Déméter Alapítvány, és mi nyertük meg a gyűjtésbe 3,3 millió forinttal, és a Déméter-házat szeretnénk bővíteni, ahol azok a családok laknak, akiknek a gyermekét éppen transzplantáljuk. Now then, supposing you liken the rhythm of these cycles to music. Why surely you don't hurry it up. You don't say, let's get to the end fast. You know how to listen to music only.
Ennek a mi adománygyűjtésünknek az volt a célja, hogy teremtsünk egy saját közösségi teret az Egyesület számára, egy második otthont a lakótelepi anyák számára, ahol a 4 fal közül kiszorulva a gyerekeikkel együtt anyákkal egy társaságban lehetnek, és egymást tudják támogatni a sokszor magányos és depresszióra is hajló anyaságban. És a József Attila lakótelepen szeretnénk egy épületet felújítani ebből az összegből. You could see every little detail of life in a new way. Say, oh my, look at that. And so one's eyes are opened in astonishment by living totally here now. And I woke up just to discover the power in me to overcome my